Hello, sziasztok! Sziasztok! Ez itt a Pumigame csatorna, és most a Frász Karikatúra című játékkal fogunk játszani. Itt gyakorlatilag ez a játék arról szól, hogy egy embernek van 20 másodperce megnézni a szörnyet, le kell rakni, utána pedig a többieknek el kell mesélnie, hogy mit látott a kártyán, a többieknek meg a leírás alapján le kell rajzolni. És 20 másodpercünk van megnézni, 2 percünk van pedig lerajzolni, két perce van a szemtanúnak elmondani, hogy mit látott, és a végén meg kell szavazni, hogy kinek lett a legjobb, 1-2-3 föl kell mutatni, hogy ugye Zoli az 1-es, én a 2-es, Ádám a 3-as, Evelyn a 4-es, és föl kell mutatni, hogy kinek a legjobb a rajza, és akinek a legjobb lett, az kap egy pontot. A döntlen esetén mindenkettő kap egy pontot. Gondolom azt szavazza meg, aki mondta. Nem, mindenki, mert döntetlen is lehet. Hát mindenki. Ja, hogy magadnak is rajzolsz? Hát, hogy 1-2-3, és akkor nekem a 2-es tetszett a legjobban. De várjál, tehát akkor ez gyakorlatilag egy ilyen bűnügyi dolog akar lenni? Mert Igen, ez nagyjából az, hogy láttál valamit, és akkor az ugye 20 másodperc. És utána van 2 perced leírni a grafikusoknak, hogy mit láttál. És mi van, ha minden így a másra szól? Vagy na, értitek? Akkor döntetlen, és Akkor mindenki döntetlen. kap egy pontot. Ja, jó. És ugye értelemszerűen magadra nem szavazhatsz. Jó, ez igaz. Oké. Megnézem, de szerintem elmentek csak úgymond a grafikusok szavazhatnak, akik rajzoltak. De ezért kérdeztem, hogy az nem rajzol, aki mondta. Az nem. De úgyis. A grafikusok egyének válasszák ki, hogy szerintük melyik a rajz Ja. hasonlít a leginkább az anomália kártyához, és számoljanak 3-ig, és emeljék fel annyi ujjukat, ahányos szám látható a kiválasztott grafikus tábláján. Szóval aki elmondta, ő nem választ. Aha, de semmit nem csinál, csak elmondta. Tehát anomáliákat Igen. kell rajzolnunk. És azt kezd, aki utoljára nézett valami űrös dolgot, vagy szörnyes dolgot. Én Ez nem én leszek. az előbb néztem Rick és Mortit, szóval Én tegnap néztem hasonlót. Oké. Let's go. na, kezdhetjük? Köszönjük. És akkor próbáljátok úgy rajzolni, hogy lehessen látni, hogy mit rajzoltak, viszont én a kártyát nem mutatom meg nektek, a nézőknek, hanem ha akartok, ti is vegyétek elő egy lapot, és akkor rajzoljatok, megvárom. Tip-tip Dóra. Tudod, hogy videót meg lehet állítani. Most De úgy nem nőne a vacstány. Gondolkodj meg. kell a 10 perc ez. Na, és akkor Szóval le tudja írni, hogy nézett ki. egy 6 lábú rinocérosz, aminek a feje tetején is van egy szarva, illetve ott is van egy szarva, ahol a rinocéroszoknak van. Van a hátán egy olyan nyereg, mint ami Appán van az Ang legendájában. Az mi? Egy ilyen nagy kör alakú, aminek egy nagy kör alakú nyereg, aminek ilyen hengeres a körbe a széle. És ebbe ült egy ilyen fekete ember, hát de nem néger, hanem egy ilyen fekete lény, és egy ilyen fehér arca volt. Szász, de jó. Farka volt? Hát ez egy fantasztikus kérdés. Fogalmam sincs. Abban meg kellett volna nézni. És a hátán meg ilyen kis foltok vannak még pluszba. Az embernek ugye rinocérosznak. A rinocérosznak. És olyan szem volt, mint a macskának. A rinocérosznak. A macska szeme. Ja. Ezt mondhattad volna hamarabb. Szóval nagyon lesz bosszú. Lehet, hogy én skippelem. Várj ezért. Milyen nem ült rajta? Egy fekete? Egy ilyen fekete lény inkább, aminek fehér arca volt. Sajnos lejárt az idő. Lejárt az idő. Lejárt az idő. Kérlek, rakjátok ide a... Csodálatos alkotásokat? Szóval Na, az egész jó Miért lett. tudtak ennyivel jobban? Ez mennyire jó lett. Hát ne haragudj, ez mennyivel jobb, mint ez. Nem, nekem ez Annál bármi jobb.
Nekem ezt tetszik a legjobban. Hát jó, igen, egyértelmű. Én azt mondom, hogy én elég közel álltam. Mi is szavazunk? Csak ti szavaztok. Ja. Nézzétek meg, hogy melyik két tetszik a legjobban. Sajátra nem szavazhat. Sajátra nem szavazhatsz, és Legalább te nevetsz, az jó. legalább egy olyan ember van. Nekem tetszik a legjobban. Na, És akkor előzőleg? Na, 3, 2, 1. Az mi? 4. 4. Mert a Sajátomra nem szavazhatok. De ez rendben, de... Mert a tiédre fogok szavazni. de ez szomorú, hogy nem úgy van, hogy mondjuk ő kap 2 szavazatot, én meg egyet. Nem így van. Vagy én az összeset szállalomból. A legtöbb szavazatot kapó grafikus, vagy egyenlő esetén a grafikusok 1 pontot kap, amit felír a lezárt ügyek táblájára. Hiába művészkedtünk itt akkor. Annak nevezném. Én is művészkedésnek. Én jövök? Igen. Jaj, félek. Na mindegy. Várj, Előre szólok, hogy ez bárd meg, veszélyes Ádám, hogy- lesz. Ez veszélyes lesz. Mint a soros terv. Igen, lehet politizálni a videóban? Nem politizáltam. Jó. 1, 2, 3. 20 másodpercet van megnézni. Az első, ez viszonylag egyszerű volt. Aha. Bár, ahogy néztem, hogy Ádám mit művelt, Lehet az időd. közben mondhatod? Na, Hát ez egy olyan lény, ami úgy néz ki, mint egy csirke, de van egy női lába, meg egy férfi lába. Ez... Igen, de Inkább húzóját ezt. Szerintem is, mert ezt ezt- láttátok, igen, nem? húzd egy másikat. De ez ilyen Nem, szempontból nem. nem jó. Nem, mert ezzel, hogy hívják voltuk, ezzel... Ja. Ezt én konkrétan tudom. Most hiába Ezzel memorizáltam. De ez azért is nem jó, mert hogy az ember egy idő után megjegyzi ezeket, szóval új kártyákat kell venni majd. Igen? Van egy pakli, amiben... Ezek az egyszerű lények. Ja, értem. Ja, jó. Ezek hogy egyszerűek. Oké, köszönjük. Igen, ezen demoztunk Ádámmal, hogy... Így, hogy kinyílt a szemed. Mi volt? Lepörgött előtte az élete. 5. 4, 3, 2, 1. Na, Mondjad meg, megy az idő. Ez egy 8 lényből álló lény. Hát, ha jól emlékszem, ebből 2-nek volt A egy-egy fő szeme. részlettel kezdjé. Hát ez egy 8 kis lényből álló lény. És melyiket kezdjem rajzolni. De hogy vannak Tessék? összekapcsolva? Hát ők kézzel fogják egymást, az egyik áll a másikon, szóval így fel vannak épülve. Szóval van 2 alul, Egy piramisba? igen, olyasmi. Van 2 alul, 2 középen, és akkor egymás tetején vannak, egymás tetején állnak. 8-an. Milyenek ezek a lények? Hát ilyen olyanok, mint lehet hozni példát, hogy kire hasonlít. igen. Olyan kis gömbök, mint a szörnyertéből a kis zöld ember, olyan kis lények, és akkor úgy alul van 2, utána azokon áll középen 1, annak hosszú nyelve van, nagyon hosszú, mint egy emberi nyelv, Ez hol áll? középen. Az alsó 2-n? Szerintem igen, azokon áll. És a szemük? Hát így a 8 lényből 2-nek volt szeme talán. Ja, és a többi lény az hol áll? Tehát van egy középen a... Igen, és ja, várják, nézem. Igen, aztán még azon is áll 2, így oldalt, meg aztán középen is egy. Ez eddig 6. Igen, meg még a tetején 2 talán. De középen is 2 lény van. Igen. És igen, amelyik középen van alul, az ilyen, annak nagyon hosszú nyelve van, ami így kilóg. Nagyon hosszú. Jó, és melyikeknek volt szeme? Ez kicsit Hát térképet rajzoltál. középen Ez egy a gráf, kettő- az egy gráf, kettőnek. igen. Igen. De úgy érzem, hogy... De 8 lény van. Lejárt. Jó. Hát de ezt hogy? Ott van 2 szám. Hát nekik itt 3 szájuk van. Hol van a 3 szám? De nem, itt 3-an állnak Jó, egymás hát mellett. ennyire nem emlékeztem. Az mondjuk egy jó info lett volna, hogy mindegyiknek egy lába van. Jó, nem, ott van a lába neki is. Neki is 2 lába van. Kinek?
Hát neki is, ott az egyik, ott a másik lába. Az egy kéz. Na, ez a legrosszabb, legcsúnyabb lény, amit valahol láttam. Hát lesz még ebben. Akkor válasszunk egyet. Ez egy gráf. Ennyit mondott el? Én nem egészítettem ki. Én nem mondhatom, hogy Ennyi nekem infót melyik adtál. tetszik. Nem. Nem. De mondtam, hogy a középső kettőnek van 2 szeme. Ő lerajzolta. Jó, az lemaradt. De azon kívül teljesen pontosan azt rajzoltam le, amit Na, de mondtál. szavazzunk. Túl sok. Szavazzunk, és majd utána megosztatod, de ne befolyásold a Jó. zsűrit. 1, 2, 3. Wow. Hát akkor Köszönöm volt. De, Szerintem ez jobb volt. köszönöm. Én is úgy érzem. Ráadásul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, itt csak 7 lény van. Na, Ez nem is nyerhetett volna, nem is értem. már szavaztunk. Köszi, és amúgy Ez a ez mi? Ez demokrácia. mi? A lények állnak egymáson. De most full úgy néz neki, mint a szörnyertéből a kis Nem. lény. Dehogy nem, ott van az egyszemű. Teljesen máshogy. A testnek a 80%-a szemgolyó volt. Ez meg... Neki is elég nagy a szemgolyója. annak a 2-nek a 8-ból. Jó, én mondtam, hogy nem leszek jó abban a játékban. Haladjunk tovább. De amúgy ez még nem egy emberi nyelvnek ahhoz. Hát de hogy olyan hosszú, nagyon-nagyon Hát azt hosszú mondta, hogy emberi nagyon nyelv. hosszú. Kétszer elmondtam, hogy nagyon hosszú Igen, nyelve mint egy van. embernek. Nem azt mondta. De. Emberi nyelv. Ja, emberi nyelv, de nagyon-nagyon hosszú. Igen. Na, Nem baj, akkor is le tudtátok rajzolni nagyjából. Mert? nyomjál. Előre félek. Idő. Jó. Ez a törzse ennek a lénynek az gyakorlatilag egy agy. Tehát egy agyat rajzoljatok, aminek az alja, tehát a bázisa az gyakorlatilag olyan, mintha egy virág lenne, amiből éppen kikelt az agy. De a virágnak nem egy szára van, hanem 8 csápja, tehát ilyen tentaklia, mint hogyha egy polip lenne. És fönt pedig az agyból nőnek ki, azok olyanok, mint hogyha virágszálak lennének, csak a végükön szemek vannak. És abból 11 darab van. Még egyszer? 11 darab Virág? szem nő ki, mint hogyha ilyen virágszálak lennének az agyból. Virág szírmok? Nem, szár. Ja, virág szár. És akkor azokon vannak a szemek? Igen, és 11 darab ilyen van. De úgy, hogy így az oldalán is nőnek. Tehát, hogy nem csak a tetején, hanem így az oldalán is, és úgy. És mondom, 8 darab csápja van, mint egy polip. Lehet beleszólni abba, hogy rajzoltok, és arra Nem. reflektálva javítani Nem. bizonyos leírásokon? Ez egy fantasztikus lény lett. És akkor ennyi? Ennyi. És tudnám mondani, hogy hány óránál voltak a szemek, Ja, meg hát. a csápok, de úgy azt hittem, hogy nem lesz elég idő, úgyhogy abba bele se kezdtem. Ja, vége? Bocsi. Még itt rajzolgattam. Uah, te csúnya. Ó, miért nem rajzoltam szempillákat? Ez nem ér. Ezt Ezt a stírmokot oda rajzoltad igen, az igen, aljára. a szilmokat oda, Igen. igen, azt így lehagytátok. És te rajzoltál szempillákat. pedig. Az én is. Ja. Pedig azt nem mondtad. Csak Nem, azt nem szemeket. mondtam. Mondhatod volna, hogy olyanok, mint a betépett szemek. Fú, ilyen piros-vörös szemük van, ja. És te tudtál volna piros-piros szemet rajzolni? Fekete fiaca. De hogy ilyen, tudjátok, hogy ilyen. De azt lebírtad Félig volna becsukott. rajzolni? Akkor mondd azt, hogy félig be van csukva a szem. Jó, légy szíves, rajzolj egy félig becsukott szemet. De ez befolyásolja. Így sokkal jobb. Szerintem nem Na, lesz jó. sokkal igen. jobb. Na. Oké, szavazzunk. Na, 1, 2, 3. Az enyém. Igen. Miért? A szírmok miatt? Aha. Na, köszönöm szépen. Hát a gyűrű kicsi. Vége van, kicsi. Szerintem magasabb vagyok, mint az Ádám. Hm. Felállok egy Valamelyik székre, alternatív valóságban biztos. felállok egy székre, és magasabb leszek. Nem? Hát ha Ádám fekszik, és te állsz mellett, akkor biztos magas. Hát, vagy ha ül. Nem?
Hát akkor nem És állt biztos. mellette? Hát nem vagyok benne, de teljesen. Én sem vagyok abban biztos. Szerintem igen. Ja, véletlenül. Őszintén fel akartál állni. Hát igen. Ja? Nem magasabb. Persze, hogy magasabb vagyok ki azért állva. Hát... Nem sokkal. Azért de egy fejjel magasabb vagyok. Félle. Egy... Na. Na, Egy időt tudjátok, kinek nincsen még pontja? Én tudom. Állam. És szerintem igazságtalan egyszer én érdemeltem volna. szerintem is. Csak én nem szólhatom. Szerintem vele. nem. De te is elszavaztál akkor. Még ma, mert magamra nem szavazhattam. Fektetve? Fektetve. Oké, mondjad. Ez gyakorlatilag egy medve, de nincsen meg az orra, hanem az egész feje egy ilyen csúcsos kristály, és a körmei is kristályok. Az egész feje kristály, vagy? Hát Vagy így csak a szája? előrefele, egy ilyen, mint a... mi az? A beak. Mi? Csör. Csőr. Mint egy csőr. De, De akkor hogy van így, nem, semmi. Csak egy ilyen rohadt nagy kristályi csőrként kijön belőle. Így az egész fejéből. Hány körme lába van? is? Tehát mint egy És a- medvének? Hm? Tehát 4 lába van, mint Igen. egy medvének? Akkor van feje? Van feje, És akkor Van körme feje. is ilyen csúcsosabb? csak nincsen arca, hanem az arca helyett elindul a kristály. És a körme is ilyen kristály? Igen. És hány körme van, azt lehet tudni, vagy azt nem? Lehet Nem. kérdezni? És akkor szemese volt, azt mondtam. Nem. Kis farkincája volt? Nem. Hát ez elég fura egy lény. Mit szívott, uram? Mit nem? Ez a medve nem tudom. Mondjuk nem tudom mivel. Mert ugye nincsen arca. Szipú. Fantasztikus rajzok születtek, úgy látom. Mondjuk azt értékelem, hogy Evelyn elfordította és megrajzolta állóba. Kettőnk egész hasonlít. Ja, hogy így. Ah. Ja. Hát akkor... Mondhatod volna, hogy nem hordótestű. Én nem tudtam, hogy így oldalt áll az a medve. Hát azért kérdezték meg, hogy... Hát felfektettem a lapot. Ez mondjuk inkább nem medve, hanem egy ilyen macska testű dolog akarna lenni. De az egy medve. Mert mi az olyan, mint a macska, csak kicsit nagyobb, azt nem hasonlít rá. Na, Megbrummog. igen. Jó van. Ezt félreértettem egy kicsit. Pedig olyan aranyos. Na, szavazzunk. Egyértelmű, igen. 1, 2, 3. Ez az. Yeah. Kaptam egy pontot. Most ugyanúgy állunk. Volt már ilyen, hogy mindegyik hasonló, és az egyik nem? Úgy ilyen még nem történt. Hogy? Hát, hogy ennyire elnézte valaki a sztorit. Volt már ilyen? De mire gondolsz? Ja, vagy ilyennel játszottál már? Nem. Ja, akkor nem tudod. Biztos lesz majd még ilyen. Mert eddig ugye full hasonlóak voltak a rajzok. És az az első, hogy ennyire eltért valamelyikünk. Hát nagyjából azért hasonlít. Jó volt. Ha azt mondom, hogy nem tudom, a feje egy henger, akkor nem fogsz négyzetet rajzolni. De egy szíveskét fogok. Na. Let's go! Mert? De várj, miért nem nekem adtad a pontot? Wow. Az igen. Szerintem direkt csináltam, nem tudom. Valószínűleg. Nem, én nem tudok olvasni. 4, 3, 2, 1. Mondjad. Ez gyakorlatilag egy hatalmas nagy buborékfej, és ebben a buborékfejbe van egy ilyen kis babalény, és a buborékfejen van 2 ilyen szem, és a buborékfej alatt ilyen kis csápok vannak,
a szája, meg ilyen nagyon vékony, így lejön, és ilyen ki van nyitva. A buborékfejnek az alján van a szem. És a baba lény az mi? Az benn van a buborék fejben. És akkor mi volt még egyszer alul? Alul van szem, és ilyen kis csápok lógnak ki, és a száj az ilyen, egy ilyen vékony kis cső kijön, és akkor végén van egy ilyen száj. Cső végén. A buborék fejben meg egy kis ördögzsinórral van összekötve az aljával. Micsoda? A baba. Jó. Abban van a buborék fejben. De hogy van a szája? Hát ilyen kis vékony cső lefele. És mi van az alján? Egy száj? Hát meg csápok mellette. Csápok a száj mellett. Hát, hát az van a fejnek az alján, egy kis csápok lógnak lefelé. De ilyen picik. Én nem hosszúak, ilyen picik. És mennyi darab, azt nem tudod? Sok? Rengeteg. Úram Jézus. Ez valami monstrum. És akkor van egy kisbaba, ami össze van kötve köldögzsinórral a fejjel. Igen. Jézus, és a kisbaba hogy fekszik? De ilyen lehet kérdezni, amúgy vagy nem lehet? Lehet. Ez igazából, én láttam egy bűntényt, vagy valamit, és ti vagytok a bűnhelyi rajzolók. A kisbaba hogy fekszik? Így lebeg benne? Hát így lebeg benne. De hogy így szembe van, vagy inkább fekszik? Valahogy lebeg. Arra nem volt idő, kapacitás, hogy megjegyezzem, hogy lebeg. Lejárt. Az meg! Aj! Faszom! Ne piszkol össze a playmetet. Nem szoktam káromkodni, nem is káromkodok. Kérdezgettem ahelyett, hogy csináltam volna. Jaj, de csúnya! Ja, igen, arra már nem volt kapacitás, hogy az nem baba, hanem egy lény, meg 3 szeme van, meg 6 karja. Medveállatok konkrétan majdnem. Na, szavaztok? 1, 2, 3. Harmadik. Jó helyre húztam be. Meddig tart ez a játék, várjátok már? Nem addig, ameddig valaki eleméri a 2 pontot. Valaki meg nem unja. Hogy mindig bénálni. Addig tart a bor. Te borozol? Pepsi Bélát nem ismered? A játék akkor ér mutasd véget, amikor minden játékos kétszer volt szemtanú játékot a legtöbb győzelmi ponttal rendelkező. Akkor még ez a kör megy le. Igen. Hát ez jó gyorsan lemegy. Hát ez gyors játék. Amúgy ez az agyas, meg ezt tetszik. Ezek ilyen nagyon... Én jövök. Jaj, én jövök sajnos. Aj, jó. Nem lehet lefotózni, és úgy mondom. Miért fotóznál? Oké, jó, mondjad, gyerünk. Teljesen ki vagyok. Evelina vagy teljesen. Nekem tetszik. És halljon, jó, vége. Koncentrál. Szóval ez egy nagy polip. Már kint. Egy polip. Semmire nem emlékszem róla. A lényeg, hogy hát ez egy polip. Van 4 kis csápja. Aztán... Meg lehet lesni, vagy nem? Nem. Jaj. Jó, ez egy polip. 4 kis csápja van. Jobb oldalt van 3 darab kagyló egymásra rakva. Hol a fején vagy? Nem, jobb oldalt a testén. De a polipnak csak... Az egy kalamári, nem egy polip. Jó, ez egy polip. Középen van a polip. 4 csápja van. Akkor a feje teteje az olyan, mint egy kalmár. A tetejére, hogy mindegy. Feje teteje olyan, mint egy kalmár. Mi faszom azok? Hát, amit ő rajzolt. Igen. Házikó. És akkor igazából az alján még van ilyen kis csomó, és akkor még abból ilyen vékony kis csápok kiállnak lefele. Hogy mi szépen? Szóval van a polip. A teste az igazából maga a polip. Ugye jobb oldal... ilyenek vannak, vagy? Azon nem emlékszem. Van egy csomó a polip alján, és akkor még fent is 2 oldalt ilyen kis nagyon vékony csápok
úszkálnak. Mindkét oldalon. Tehát alul van egy csomó, és az És mi? az alatt még vannak csápok. Ilyen nagyon vékonyak és kicsit hosszúak. És egy pár darab. És ugye jobb oldalon meg 3 kagyló. Ennyit tudtam megjegyezni. Egymásra téve vannak kagylók. Látszok ilyet. Ezt hogy nézted? Mert szerintem hogy magyaráznám? Ja, még egy szeme van, azt nem mondtam. Ott van a 3 kagyló egymásra, akkor nem 4 kagyló. csápja van. Van alul egy, az mi? Az medúza. Ja. Van alul egy csomó, és akkor a kis csápok, meg 2 oldalt is csápok. Remélem, ti is ezt képzeltétek el. Jó, én nem vagyok jó ezekbe, elmondtam előre is. És mégis játszani akartatok velem, úgyhogy ennyit erről. És az a kérdés, hogy Ádám miért rajzolt pinákat? És legvégén mondtam az utolsó 5 másodpercben, hogy a kagylók egymáson vannak. Na, azt mondtad korábban is. Azt mondtad, hogy van szemem, hogy milyen, meg mennyi. Azt nem mondtam. Az amúgy egy medúza, nem 3 Muti. kagyló. Muti. Így lesznek elkapva rossz emberek. Ja, de várjál. Hát de milyen Rossz néz ki szörnyek. ez a... Jó, szerintem szavazzunk. Jó. Egyik jobb, mint a másik. 1, Nem 2, bírom. 3. Yeah. Béke. Nekem legalább volt szája. Nem szóltam, volt egyáltalán. Nem volt szája. És akkor még most megyünk, még ti ketten? Igen. nektek Igen. is ennyi? Húha, bele kell húzni. Gyerünk, kicsi. Ez amúgy tudod, hogy ez milyen vicces? Miért? Mindegy. Ne firkáljál már össze. Ilyen fejet vágok, mert nem firkálhatlak össze. Na? Viselkedjél már. Jó. Oké. Új. Ez már volt. Volt. Igen, ezt te tudod. Ja, igen. De hogy van ez? Akkor várjunk 4 másodpercet. Hát mondj Négy. azt, hogy Le nem. lehet, Ja. Oké. Van ilyen technológia. de nem ismered a stopper órát? Nagyon rég használtam ilyet. Az ördög találmánya. Nagyon rossz vagyok ebben. Jó, most már értem Ádám, miért nevetett az elején. Oké. Jó. A törzs ennek az egésznek az egy gerincoszlop, ami a medence csontig megy, meg a koponyáig, de a koponyát ne rajzoljátok fel, ott majd mondom tovább. Tehát, hogy egyelőre egy gerincet rajzoljatok a medence csontig. A medence csonthoz még ugye csatlakozik a combcsontnak mindkét oldalt a felső része, és alul ilyen elbaszott madárlábai vannak. Nem csirke, annál dagadtabb egy picit, de hogy ilyen madárlábak vannak, amik hozzácsatlakoznak a combcsontnak a porcához. Az a porc az amúgy egy ilyen lila csomószerűség, mint hogyha olyan, mint hogyha szörny. Lilával sokat segítesz fekete filccel. Jó, csak vizuális. Mi volt még egyszer a lábuk után? Mint egy madár? Még egyszer, tehát Igen. combcsont, és a combcsonthoz ilyen elbaszott madárlábak kapcsolódnak, amik picivel dagadtabbak, mint egy csirkének a lábai. Igen. A gerincoszlopon jobb oldalt van 2 szárny, bal oldalt van 1 darab szárny. Milyen szárny? Tollas, vagy denevér? Tollas szárny. A feje, na, azt nehéz leírni. És bal oldalt milyen szárnya van? Egy Az darab. is tollas, Ja. 1 darab. A feje az olyasmi, mint egy ilyen kis szölme, pamacsos, ilyen kis fej gyakorlatilag, és van 4 agancsa. Bal oldalt 2, meg jobb oldalt 2. Mihez tudnám jól hasonlítani? Ilyen Pikachu fejszerűség, csak szőrös. De nagyjából úgy kell elképzelni. És agancs vagy szarv? Agancs. De ilyen pici agancsok.
Na. Na, de amúgy jól elmagyaráztad. Ja. De cuki. Aranyos. Igen, pont aranyosnak, meg cukinak A nevezném. feje aranyos. Hát, ez úgy néz ki, mint egy kis Digimon, az enyém meg úgy néz ki, mint a 8. továbbfejlesztett változata. Igen. Ez itt, mit tudom én, Furvius, az pedig... Mega, super, X Furvius. Nem, Furvus. The destroyer of world, the annihilator, the doom of this realm. Szavazzunk. Egy, kettő, három. Jaj, bocsánat. Akkor mindenki kap egyet. Kívánám. A sajátomat mutattam. Hát ez szomorú. Kicsi, ez az. Oké, még utolsó? Igen. Miért nem lett még egy kör? Azért szavaztam az ővére, mert ő kapta a legjobban a lényegét a szörnynek, hogy cuki. Ja. De ezt nem mondta Ádám, hogy cuki. De, hogy mint egy... De nem ráérzett. Ja, mint egy Pikachu és az aranyos. Hát jó, az utolsó 10 másodpercben. Szerintem amúgy Zoli volt a legjobb. Az jó volt. Tetszettek a csirkelábak. Ja, most te vagy. Jó. Nem lehetne még egy kör? Hát hivatalosan nem. Hm. Sajnos. Ez egy ilyen kegyetlen játék. Eléggé durva. Feladunk egy pénzt. Kicsi. Na Zoli? Ez egy nagyon összecsomózódott kígyó, ami szőrös, és hát olyan csápjai vannak, mint amikor a krumpli sokáig van az zsákba, és tudod, elkezd csírázni. És azok És- honnan jönnek ki? Az aljáról, hát a lábai. Ja, akkor egy Micsoda? kígyó össze van csomózódva. Igen. Igen. Több ilyen hurok is van benne, Igen. és van egy olyan szeme, mint a légynek, és egy hosszú, vékony nyelve. Olyan szeme van, mint a légynek. Igen. És a nyelve össze van csomósodva. Mi Nem, van? nem, az csak vékony és hosszú. Oké, és mi van a lábaival? Hát ilyen nagyon vékony kis csápok, mint amikor ez... Több is van neki? Igen. Nem csak egy fark vége van, hanem Nem. abból jön ki Ez pár egy láb? lábas kígyó. Fú, Jézus. És sok van neki. És a feje? És honnan jönnek ki a lábak? Az aljából. És a feje? És hány lába van? Sok. Van egy légyszeme, és egy vékony hosszú nyelve. És a csápok honnan jönnek ki még Az egyszer? aljából. De hogy az aljából, a farkának a végéből? Nem, a testének az aljából. És ezek a lábak, ezek milyen lábak? Ilyen emberi? Nem, ezek ilyen vékony kis csápok. És Ja, hogy több? az? Több. És akkor egy kígyó feje van? Nem. Nagyjából kígyó feje van, de egy olyan szeme van, mint a légynek, és egy hosszú, vékony nyelve. Szemből vagy profilból? Mi? Hát a fej. Profilból. Jó. Az. Itt meg mondjuk azt, hogy összecsomoztam a kígyót. Nagyjából. Lejárt. Pillanat csak. Mert hogy egy ilyen hosszan. És van rajta 3 csomó, most mit izélek? Amúgy. Az enyém jobb. És mi az rajta, az a békaláb? Milyen békláb? Nem, az. Ja. Hát mert hogy ott van a farkának a vége, és abból jönnek ki a lábak. Nem mondom, hogy testéből jön. Ezt elmondta 3-szor. De azt mondtad, hogy a farkának Nem, a a vége. teste sem. aljából. Teste aljából. Nekem egyszer azt is mondtad, hogy a Nem farkának. mondtam. Soha nem mondtam, hogy a farkából. Mm. Videós felvétel van róla. Visszanézzük és mi reklamálhatsz a sóviatal, megadom a címét. Szavazzunk. 1, 2, 3.
Mondtam, hogy kicsi fog nyerni, De nem ő nyer. mert Döntetlen van, és ott a Igen. döntetlennél a tiebreaker, hogy kirajzolja le sokkal jobban George Clooney-t. Ez benne van a szabályban, elolvastam. Azt hittem, hogy kivetkezik gyorsabban, de akkor lehet, hogy más láttam. Nincs olyan, hogy döntetlen. a döntetlen esetén Mi? Ki van húzva? De hagyd még ott egy kis jelet. Jó, mondjuk megtudják. Mi van? Ki van húzva? ki van húzva, hogy ez a kiúzott ügynök. Ne feledd, életben van fontos, hogy döntetlen esetén ki van húzva, és nem ki van húzva. Ezt követően az a játékos nyer, aki ki van húzva. További döntetlen esetén ki van húzva, de semmiképp ne ki van húzva. Akkor nem lehet tudni. Akkor mindketten akkor nyertünk. döntetlen. Igen. Szerintem nincs alá nyomtatva, nem? De alá van Igen. nyomtatva. Zsolti nyert. Nem csalán nyomtatva semmi. De úgy ez jó volt. Azért erre büszke vagyok, direkt, hogy Mi kit akartok egy tiebreakert? Én mondok egyet. direkt kit... És akkor egymásra szavazunk? Nem, akkor mi szavazunk? Vagy Zoli dönti el. Én felolvasom, Zoli dönt. Nekem így jó, köszönöm szépen. Biztos? Fél. Igen. Fél. Döntetlen az tökéletes. Fél. Pedig ez jó lenne. Vagy ez. Nem kell, nem, jó az így, jó az Játszunk így. még egyet? Vagy nem? Pedig Elég ezen volt? megnéztem volna. Há! Hogy néz ki? Hogy tetszett, srácok, a játék? Szerintem jó. A végére már Teljesen talán belejöttem. De én még magyarázni mindig. De Evelinának a leírás. Nem, Úgy igen. kell aludni akkor. De várjatok, hadd próbáljak el legalább egyet elmondani. Na, akkor ez egy olyan lény, ami úgy néz ki, mint egy nagy uborka. Van két lába, meg két keze, lelógó hasa, nagy csöcsei vannak. De ha nézed, így egyszerű elmondani. Az Jó, a lényeg, ez hogy igaz. 20 Jó, másodpercig nézed, Várjatok. mert egy Oké. perce nézi. Szóval nagy piros szája van, csúnya fogai. Pirosak jó, vagyunk segítve a fekete félce. Jó, bocsánat. És akkor... Nem mondtad el, honnan jön a karja, hol vannak a Hát lábai. egy olyan, mint egy ember, csak úgy néz ki, mint egy uborka. Szerintem ezt ne erőltess És ugye szerelem. a feje tetején két felei, hát ilyen haj van középen elválasztva. Vagy ez milyen Hitler haj? Nem, az már milyen volt. Hasonló. De nem. Akkor milyen Szerintem haj? lesz mit vágnod. Ezt vágd ki. Mit? Az Hitler haj. Na játszunk még egyet, hogy elég volt? Hát azt most lőjük ezt a videót. Bővebb Amúgy ez egy véleményt Pokémon. játékról nem? Gyakorolnom kell a leírást. Szerintem Erre ezt van- gyerekekkel tök jól lehet amúgy játszani. Lehet, hogy még ők is jobban elmagyaráznák, hogy mit látnak. Nekem nagyon tetszenek a grafikák, főleg azok az ilyen agyasak, meg hasonlók tetszettek, mert ugye nagyon Lovecraft-ilyen, meg ilyen D&D-s lényekre hasonlít, úgyhogy nekem nagyon tetszett. Én nem mondok Igen, a semmit. grafikák jók voltak. Egyébként tudok mondani erre a játékra egy use case-t, hogyha bármilyen ilyen szerepjátékban mesélőnek készülsz, és nagyon gyorsan akarsz hitelesen elmagyarázni, légy szerintem ezzel jól rá lehet gyakorolni. Hát én Igen. nagyon rossz lennék a D&D-be. Hát lehetnél hogy hívják, az, aki minden küldetésben új. Mindig az új Igen. karakter. Hogy Elsőnek ilyen- Evelina, utána Evelyn. Mint egy Evelina. statiszta, vagy ez pontosan mi? Nem, hanem mindig téged áldoznánk fel, hogyha olyan helyzet van. Jaj. Meg tudod, úgy van, hogy nem a sárkánynál kell gyorsabbnak lenned, hanem elég a törpénél. Kivéve az új editionben, mert ott már ugyanolyan gyors mindenki. A törpe, mint faj, nem mint a Állítottad? nem a termetetre gondolok, nem, mi mindig megy. Ja. Szerintem jó játék volt. Frászkarika. Azt mire is szokták mondani, a frászkarikát? Vagy Na szokták ez mondani? például tökre egy D&D lény lehetne. Hát az Ja. a drónak, ahogy hívják, ja. A Drider. Amúgy igen. Az Igen. a Drider, vagy nem tudom, hogy hívják. Hogy megnézném ezt a játékot, csak másfajta grafikával, mondjuk valami szép festői tájjal, egy házikóra. Tehát igazából nem egy olyan bonyolult játék, hogy kell egy letörölhető tábla hozzá, ami jó. paklikártya, amit egy A4-es Amúgy lapra tényleg. kinyomtatsz és Ez igaz. kivágod. Francia kártya van. Szívumi! Várjátok, ez volt jó. Tehát képzeljetek el egy szemgolyót, aminek van ugye két keze, meg két lába, és így négy kézláb van éppen.
oldalt kijön belőle 2 fül, mint a Shreknek gyakorlatilag, de úgy, hogy a végükön egy rendes emberi fül van. Ez gyakorlatilag Mike. Várjál. De a szem az nem, valójában nem egy szem, csak úgy néz ki, mint egy szemgolyó, ami így össze van, ugye, mint ha össze lenne csukva, de valójában ez egy száj és 2 baszott nagy stréber foga van ott. Úristen! És utána fölfele megy egy ilyen csáp, aminek a végén ott van egy szem, ténylegesen, de csak a Úristen. szemgolyó, és azon van egy cilinder. A szemén. Úristen, hát igen. Ezt jól elmagyarázta, ezt tetszik. Na, hadd gyakoroljak én is. Ez nekem nem tetszik. Jó, hát túl sok véleményt nem tudtunk erről mondani, gyerekeket próbáljátok ki. Szerintem vicces, főleg a gyerekek szeretik az ilyen kis lényeket. Következő videóban találkozunk. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!